Kinyitotta. Kicsiket ütögesd meg, jó volt. Kijött volna vele. Miért? Kivette már, nem, az nem kell oda. Hogy fogják át? Ezért csavartod hol van? A babának az etetejűzője. Az nem, az másik. Az más csavar? Egyszer sikeréljen. Zárd be a felső részét, de felső része nincsen. Hagyd rajta a kötőféket. Ciao. Régen nem csinálta ezt. Nem persze, most egyszer most én voltam, akkor hagytam, hogy kiforduljon. Ugye van egy Nem lehet, hogy a izére ilyen allergiás a zablára? A csikó zablával milyen szépen nem ment. az ablában van neki a gondja, neki azzal van gondja, neki azzal van gondja, hogy én ülök a hátán. Sarkantyúval. Mindennel, igazából mindennel. Aztán most hirtelen, hogy dolgoznia kell. Ugye ez, amit meséltem nektek, hogy itt szűnt meg neki a nyomás, látod? Milyen hamar megtanultam. Hát igen. Csak szerencsére ezt nem én basztam el. Ezt nem. Ezt most kivételesen nem te. Miért kivételesen? Akkor most itt lesz neki azt, hogy akkor így dolgozunk. Nem megyünk az istálóba, vagy nem megyünk az istálóba? Lehet fogadni, na? Nem megyünk.